Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szent Lélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a felelkedettel. Sok szeretettel köszöntöm évközi 31. vasárnapon a jelenlévő testvéreket, illetve azokat, akik a tévén vagy az interneten keresztül ünneplik velünk a Szent Misét. Az evangéliumban egy találkozásról fogunk hallani, Jézus és Zakeus találkozik, és ebből a találkozásból valami jó születik. És hogyan az egyetemes könyörgés elején fogjuk hallani, itt van Jézus köztünk, ezért gyűltünk össze, és mi is találkozni szeretnénk Jézussal, és hogy ez a találkozás megszülessen, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Thank you.
könyörögjünk. Mindenható irgalmas Isten, a te kegyelmed műve, hogy híveid méltóképpen és tetszésed szerint szolgálnak neked. Add kérünk, hogy minden akadályt legyőzve elnyerjük a megígért boldogságot, ami Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány a bölcsesség könyvéből. Uram, az egész világ olyan előtted, mint a porszem a mérlegen, s mint a földre hulló hajnali harmadcsepp. De te mindenkin megkönyörülsz, mert mindent megtehetsz, és elnéző vagy az emberek bűnei iránt, hogy bűnbánatot tartsanak. Mert szeretsz mindent, ami van, és nem utálsz semmit abból, amit alkottál. Hiszen ha gyűlöltél volna valamit, meg sem teremtetted volna. Hogyan is maradhatna meg bármi, ha te nem akarnád, és hogyan állhatna fenn, ha te létre nem hívtad volna. De te mindent kímélsz, mert a tiéd minden, ó életnek barátja. Milyen jó és kegyes mindenben a te szellemed, Uram! Alig bünteted azokat, akik eltévednek, inted azokat, akik vétkeznek, és a szívükre beszélsz, hogy gonoszságukat elhagyva higgyenek benned, Uram. Ez az Isten igéje. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a Tesszalonikai hívekhez írt második leveléből. Testvéreim, állandóan imádkozom értetek, hogy Istenünk méltóvá tegyen benneteket a meghívásra, és tökéletessé a jóra való törekvésben, s a hitből való tettekben. Így dicsőül meg Urunk, Jézus neve bennetek, és ti ő benne, Istenünknek és Urunknak, Jézus Krisztusnak kegyelméből. Van még egy kérésünk, testvérek, Urunk Jézus Krisztus eljövetelét és a vele való egyesülésünket illetően ne veszítsétek el rögtön józanságtokat, és ne ijesszen meg benneteket sem lelki kinyilatkoztatás, sem állítólag tőlünk eredő mondás vagy levél, mintha az Úr napja már küszöbön állna. Ez az Isten igéje.
Az Úr legyen veletek. És Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus Jerikó városán haladt át. Élt ott egy Zakeus nevű gazdag ember, aki a vámosok feje volt. Szerette volna látni és megismerni Jézust, de a tömeg miatt nem láthatta, mert alacsony termetű volt. Így hát előre futott, felmászott egy vad fügefára, hogy láthassa, mert arra kellett elhaladnia. Amikor Jézus odaért, felnézett és megszólította: Zakeus, gyere le gyorsan, mert ma a te házadban kell megszállnom. Erre ő sietve lejött, és örömmel fogadta Jézust. Akik ezt látták, méltatlankodva megjegyezték: bűnös embernél száll meg. Zakeus azonban odaállt az Úr elé, és így szólt: Nézd, Uram, vagyonom felét a szegényeknek adom, és ha valakit valamiben megkárosítottam, négy annyit adok helyette. Jézus ezt felelte neki: Ma üdvösség köszöntött erre a házra, hiszen ő is Ábrahám fia. Az emberfia azért jött, hogy megkeresse és üdvözítse, ami elveszett. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban szeretett testvéreim, az emberfia azért jött, hogy megkeresse és üdvözítse, ami elveszett. Jézus részéről van egy megkeresés, megkeresi az elveszettet. De hogyha visszagondolunk a múlt vasárnapi evangéliumra és annak a befejező szakaszára, a példabeszédben elhangzik valami. Azt mondja Jézus a vámosról: megigazultan tért haza. És a mai evangéliumban Zakeus is ilyen megigazultan tér haza. Ez a mai evangélium egy megtörtént, valószínűleg megtörtént esemény. Az, amiről múlt vasárnap hallottunk, hogy Jézus csak példabeszédben szól, hogy hogyan is viszonyul hozzánk az Isten, az Jézusnak a tettében megmutatkozik. És miért gondoljuk azt, hogy ez egy megtörtént esemény? A példabeszédben történik valami, és Jézus arra reagál. És itt ebben nincsen egyetlen mondat sem, nincsen egyetlen tanító dolog sem, és mégis történik valami. Ha megnézzük az evangéliumot, jönnek a fordulatok, jönnek a meglepődések. És lehet, hogy számunkra ismerős ez az evangéliumi szakasz, nagyon sokszor hallottuk már, és átcsúszunk felettük. Egy valamin azért meg szokott akadni a szemünk, az, amit tesz Zakeus, a felét odaadja a szegényeknek, és akit megkárosított, négy annyit ad vissza. De nagyon sok fordulat, nagyon sok meglepődés van ebben a történetben. Gondoljunk csak arra a korra, amiben ez az evangéliumi részlet megtörtént. Ennek a társadalomnak egy jelentős tagja ez a vámos. Ő a vámosoknak a feje. És tesz valami olyan dolgot, ami méltatlan az emberek szemében. Egy férfi ebben a korban nem siet, nem fut, mert az nagyon gyerekes. A gyerekek futnak, a gyerekek rohannak. És mégis megtesz valamit, gondoljunk csak bele, mekkora fordulat ez az ő életében. Nem csak azt gondolja, föl kéne mászni erre a fára, hanem fel is mászik. Valaki felmászik a fára, és hogyha a futás méltatlan, akkor ez mennyire méltatlan, sokkal méltatlanabb az ő életében. Aztán Jézus is hoz egy fordulatot, ott van a tömeg, és mégis észreveszi Zakeust.
szól neki, Zakeus, gyere le hamar, és ebben nincsen semmilyen megdöbbentő. Amikor azt mondja, nálad kell megszállnom, nálad kell lennem, nálad költöm el a vacsorát, akkor jön egy fordulat Jézus életében is. Abban a korban, ha valakivel asztalhoz ülünk, asztaltársaságot vállalunk, akkor azt is jelenti, hogy közösségben vagyok vele. Elismerem őt társamnak, barátomnak, testvéremnek, ismerősömnek. És ennek van egy túlmutató, egy felháborító része a jelenlévő emberek szemében. A bűnös emberrel eszik, nála száll meg. De mit hallottunk az olvasmányban? Mindenki megkönyörülsz, mert szeretsz mindent, amit alkottál. És ez jelenik meg ebben a történetben. Mert mekkora meglepetés a korabeli embereknek, hogy a megváltó nem a jókat öleli át, a rosszakat nem tiporja el, hanem valami fordítva történik. Nem csak egy-egy részletében ennek az evangéliumnak történik fordulat, meglepődés, hanem szinte végig ez jelenik meg. És miközben történnek ezek a fordulatok, történnek ezek a meglepetések, Jézus tesz valamit, átélik együtt a meglepetést. Zakeus is kijelenti, vagyonom felét odaadom, négy annyit, akit megkárosítottam. És ez az evangéliumi részlet nagyon sokat mondó, de mégis van egy történet, ami nagyon ide illik. Csütörtökön, amikor készültem a katolikus iskolába, osztálymisére, találtam egy történetet, amit most szintén el szeretnék mondani. Egy asszony, amikor a hegyekbe ment, az egyik folyóban talált egy igen értékes, drága követ. Amikor lejött a hegyről, találkozott egy szegény emberről, aki éhezett. Kinyitotta a táskáját, és adott neki valami ennivalót. És persze ez a szegény ember meglátta ezt a drága követ, és kérte az asszonyt, add nekem. És ez az asszony gondolkodás, habozás nélkül oda tudta adni ezt a követ. Ennek a férfinak a gondolatában megjelent a remény, látta a jövőjét. Ha eladom, milyen jól fogok élni? Aztán elkezdett gondolkodni. Aztán felkerekedett, és megkereste ezt az asszonyt. És mondja ennek az asszonynak, jól tudom, hogy te egy igen drága és értékes követ adtál nekem. Visszaadom abban a reményben, ha te adsz nekem egy ennél fontosabb dolgot. Add nekem azt a valamit belőled, ami képessé tett arra, hogy nekem add ezt a követ. Ebben a történetben is látjuk, hogy ez az asszony tesz valamit, olyant, amit nem tudnánk elképzelni, amit lehet, hogy mi nem tudnánk megtenni, és a másik embernek az életében is történik valami olyan, amit lehet, hogy nem tett volna meg, vagyis egy fordulat jön az életében. És Jézus is ezt teszi, képes ezzel a bűnös emberrel, ezzel a kitaszított emberrel találkozni, megszólítani, közösséget vállalni vele, és ebből a találkozásból lesz egy fordulat az életében. És mi is találkozunk ilyennel az életünkben. Nagyon sokszor látjuk a rosszat, a média is folyamatosan ezt nyomja nekünk, olykor csalódunk ebben a világban, de mégis vannak ezek a jók, amikor visszakapunk valamit. Lehet, hogy nem egy tárgyat, de valamit visszaad az az ember, akitől nem is számítanánk rá. És ez mutatja meg, hogy létezik az a jó, amire azt mondjuk, váratlan jó, meglepő jó, a kiszámíthatatlan jó. Vagyis olyan jó, ami szabálytalan jó. Azért szabálytalan,
mert felülmúlja az elképzelésünket, felülmúlja a rutint, az elképzelést és az elvárást. És de nagy dolog az életünkben, ha mi is meg tudjuk tapasztalni azt, amit megtapasztalt Jézus, és megtapasztalt Zakeus, vagy tudjuk mi is alkalmazni ezt a váratlan, ezt a kiszámíthatatlan jót. Testvéreim, Jézus most itt van közöttünk, hiszen az ő nevében gyűltünk egybe. Terjesszük tehát eléje alázatos kéréseinket. Éreztesd meg, Urunk, minden emberrel boldogító közelségedet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Erősíts bennünk a hitet, hogy te szólsz hozzánk Szentatyánknak, Ferenc pápának, püspökeinknek, és lelkipásztorának tanító szavában. Kérünk téged, hallgass meg minket. Teresd meg a békét és a testvéri egyetértést a világ népei között. Kérünk téged, hallgass meg minket. Tégy készségessé minket nagy lelki jó átételre, amikor bűneinket megbocsátod. Kérünk téged, hallgass meg minket. Gyújtsd láng a szívünket, hogy boldogan járuljunk szent áldozáshoz, amikor lelkünk hajlékába kívánsz térni. Kérünk téged, hallgass meg minket. Halálunk óráján szólíts magadhoz, hogy mindörökké nálad lehessünk. Kérünk téged, hallgass meg minket. Istenünk, szent lelked által pősd el a fiatalok szívét, hogy legyen erejük és bátorságuk vállalni a tanúságtételt életükkel a világban, és bátran kövessük fiadat a papi hivatásban is. Kérünk téged, hallgass meg minket. Örök ige, megváltó fiú Isten, te a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától megtestesültél, és kedvedet leled abban, hogy az emberek között lakozzál. Add, hogy hálás szívvel fogadjunk, és szereteted melegét tovább sugározzuk embertársainkra, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Thank you.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atyaisten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anyaszent Egyház javára. Urunk, Istenünk, legyen kedves előtted ez a tiszta áldozat, és árasz ránk bőven szent irgalmadat, Krisztus, ami Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket, felemeltük az Úrhoz, adjunk hálát Urunknak, Istenünknek, méltó és igazságos. Mert valóban méltó, hogy neked hálát adjunk, és valóban igazságos, hogy dicsőítsünk, szentséges Atyánk, téged, mert egyedül te vagy az igaz és élő Isten. Te minden időt megelőzve létezel, mindörökre megmaradsz, és megközelíthetetlen fényben rejtezel. Te egyetlen jóság és minden élet forrása, azért alkottál mindent, hogy teremtményeidet áldásoddal árazd el, és mindenkit boldogíts világosságot fénye által. Az angyalok számtalan serege ezért áll színed előtt, és éjjel-nappal szolgál neked, és arcod dicsőségét szemléve szüntelenül dicsér téged. Most velük együtt mi is, és szavunk által minden teremtmény a világon, újongva áldja szent neved, és zengi. Magasztalunk téged, szentséges Atyánk, mert hatalmas vagy, minden művedet bölcsességgel és szeretettel alkottad. A magad képmására teremtetted az embert, és gondjára bíztad az egész világot, hogy csak neked, a teremtőnek szolgálva, uralkodjék minden teremtményen. Amikor pedig engedetlenségével barátságodat elveszítette, nem hagytad őt a halál hatalmában. Mindenkinek irgalmasan segítségére siettél, hogy aki téged keres, rád találjon. Újra meg újra szövetséget is ajánlottál az embereknek, és tanítottad őket a proféták által, hogy várják az üdvösséget. Úgy szeretted a világot, szentséges Atyánk, hogy amikor elérkezett az idők teljessége, üdvözítőt küldtél nekünk, egyszülött fiadat. Megtestesült a Szentlélek erejéből, született Szűz Máriától, és közöttünk élt. Mindenben hasonlóvá lett hozzánk, a bűnt kivéve. Örömhírt hozott. Üdvösséget a szegényeknek, szabadulást a foglyoknak, vigasztalást a szomorkodóknak. Hogy pedig üdvözítő akaratodat teljesítse, halálra adta önmagát, majd feltámadásával legyőzte a halált, és újjáteremtette az életet. És hogy ezután már ne önmagunknak éljünk, hanem annak, aki értünk meghalt és feltámadt, elküldte tőled, Atyánk, a híveknek, első ajándékul a Szent Lelket, hogy befejezze Krisztus művét a világban, és mindent megszenteljen. Kérünk tehát, Istenünk, szenteljen meg a Szent Lélek ezt az adományt, hogy a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. És ünnepelhessük azt a nagy titkot, amelyet ő hagyott ránk örök szövetségül. Amikor ugyanis eljött az óra, hogy te, szentséges Atyánk, megdicsőítsd fiadat, mert szerette övéit, akik a világban voltak, mindvégig szerette őket, a vacsora közben kezébe vette a kenyeret, áldást mondott, megtörte,
majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből minnyájon, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Ugyanígy kezébe vette a szőlőtő borával telt kelyhet, majd hálát adva odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből minnyájon, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Mi is megünnepeljük Istenünk megváltásunk emlékét. Tisztelettel megemlékezünk arról, hogy Krisztus meghalt, alászállt a holtak országába, és hittel valljuk, hogy feltámadt, fölment jobbodra a mennybe, és dicsőséges eljövetelét várva, felajánljuk neked testét és vérét, amely előtted kedves áldozat, és az egész világ üdvösségére szolgál. Tekints Istenünk erre az áldozatra, melyet te magad készítettél egyházadnak. Add meg jóságosan mindazoknak, akik ebből az egy kenyérből és egy kehelyből részesülnek, hogy a Szentlélek által egy testbe összegyűjtve, fölséged dicséretére Krisztusban élő áldozattá váljanak. Most pedig Istenünk, emlékezzél meg mindazokról, akikért ezt az áldozatot bemutatjuk neked. Elsősorban szolgádról, Ferenc pápánkról, László püspökünkről, a püspökök testületéről, a papságról, azokról, akik ezt az áldozatot felajánlják, akik itt jelen vannak, egész népedről, és mindazokról, akik őszinte szívvel keresnek téged. Emlékezzél meg azokról is, akik Krisztus békéjében hunytak el, és minden megholtról, akinek hitét egyedül te ismered. Jóságos Atyánk, add meg mindnyájunknak, akik gyermekeid vagyunk, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, apostolaiddal és szentjeiddel elnyerjük a mennyei örökséget országodban, és ott az egész teremtett világgal együtt, amely megszabadult a bűn és a halál romlandóságából, dicsőítve magasztaljunk téged, Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele, és ő benne a tiéd, mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön, örökké. Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint így imádkozzunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen az ellenünk végkezőnek, és ne légy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban,
hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Béke veled. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékonyra jöjjön, hanem csak egy szóval, és megnyújt a szépen. Thank you.
könyörögjünk. Kérünk, Istenünk, működjék bennünk egyre hatékonyabban kegyelmed, és a mennyei szentség ereje jóságodból tegyen alkalmassá arra, hogy elnyerjük ígéreteidet, Krisztus, ami Urunk által. Hirdetjük a kedves testvéreknek, 31-én hétfőn 17:30-kor a Szentmise itt a belvárosi templomban lesz. Előtte 16:45-től rózsafűzért imádkozunk. November 1-én kedden Szentmisék a belvárosban reggel 7 és este 6 órakor, Újvárosban reggel 7:30-kor lesznek. A szokásosnál hosszabb ideig tart az esti 6-os Szentmise, melynek keretében Albrechtsberger Requiem in D-moll miséje hangzik el, a Scholas Cantorum és a Szekszárdi Madrigál kordus előadásában. Halotti ájtatosság az elhunytakért szintén ezen a Szentmisén lesz. Teljes búcsú nyerhető november 1 és 8 között, ha minden nap imádkozunk, a mi atyánk, a hiszek egy és az üdvözlégy Mária imádságainkat a pápa szándékára. Feltétel a kegyelmi állapot, melyet gyónással szerezhetünk meg, és a temető látogatása minden nap. November 5-én szombaton Újvárosban a 16:30-as Szentmise német nyelvű lesz. Az első szeretett karizmatikus közösség november 9-én szerdán az esti Szentmise után tartja havi összejövetelét a közösségi házban. Témák az apostolok cselekedetei, az élménybeszámolók, és készülünk a december 10-i lelki napunkra. Minden érdeklődőt szeretettel várunk. A Szent Rita katolikus óvoda szeretettel várja a lendő óvodásokat és szüleiket a november 11-én pénteken tartandó mártonnapi ünnepségükre, mely 16 órakor kezdődik az óvoda udvarán. Felföldi László püspök atya szeretné háláját kifejezni az egyházmegyében dolgozó munkatársaknak a hagyományos egyházmegyei hangverseny megrendezésével. A 2022. november 26-án 18 órai kezdettel Pécset a Kodály központban tartandó eseményre főpásztorunk nagy szeretettel hívja és várja az atyákat, munkatársaikat, szolgálattevőket és közösségeket. Jelentkezni a plébánia irodájában lehet ügyfélfogadási időben. A Caritas rendkívül tartós élelmiszer adománygyűjtés szervez 2022. november 15-ig. Az adományok az Irgalmas Jézus oltárnál, illetve nyitvatartási időben a plébánián adhatók le. Pénzadomány a Szent Antal persejbe helyezhető. Köszönjük adományaikat! Továbbá hirdetjük a kedves testvéreknek, a tegnapi napon a minisztránsainkkal Komlón voltunk, minisztráns napon. Különböző feladatokat kellett elvégezniük. Ősszel megnyertük a kupát, idén sajnos nem hoztuk el, de majd legközelebbi alkalommal elhozzuk, de én nagyon büszke vagyok rájuk. Kitartóak voltak, és mindenből kivették a részüket. Szeretném megköszönni nektek, hogy eljöttetek, hogy együtt voltunk. Szeretném a szülőknek is, hogy elengedtétek őket, és a segítőknek, akik segítettek, hogy eljussunk Komlóra. Úgyhogy én hálás vagyok a minisztránsainknak. Most pedig fogadjuk az Úr áldását. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála.